kell venni. De fennébe kell. Na jó, akkor, ha magunkhoz tértünk a sokból, amit a képlet okozott, az hoppá. Az a képlet, az tényleg eléggé rémisztő volt, de nagyon érdekes volt az előadás, csak hát ezzel tényleg el lehet tölteni egy életet ezek szerint. És egy kicsit akkor visszatérünk a Földre, ez ilyen koprodukciós program lesz, Judittal együtt fogunk beszélni arról, hogyha valakinek nincsen túl sok pénze, és napészlelésre használható műszert szeretne építeni, akkor milyen megoldások vannak. Ugye nem lesz benne szó drága szűrőkről, drága lencsékről, mindenféle olyasmiről lesz csak szó, amit házilag el lehet készíteni. Ugye ez a motto. És hát a lényeg, hogy mindegyik módszer ugye arra épül, hogy valamiféle kivetítést fogunk használni, semmi meglepetés nincsen benne, van egy távcső objektívünk, vagy akármilyen objektívünk, ami rajzol egy képet, itt keletkezne a napkép, és ezt a képet tulajdonképpen egy második távcsővel tovább vetítjük valamiféle filmsíkra, vagy a mi esetünkben valamilyen kivetítő ernyőkbe, vagy ernyőre. Ugye az, hogy a végén ott a jobb oldalon mekkora méretű napképet kapunk, az sok mindentől függ. A lencséknek a fókuszától, az egymástól való távolságtól, ennek az okulár lencsének a filmsíktól való távolságától. És hogyha valaki ezeket össze akarja rakni, akkor legegyszerűbb, hogyha megnézi a lencsékre vonatkozó képleteket, vagy ha lusta az ember, akkor fölmegy erre az oldalra, ahol mindenféle számokat csak be kell gépelni, és rögtön megkapja az ember, hogy mekkora lesz a napkép, meg milyen messze kell rakni egymástól a lencséket. És akkor szerintem ez volt a rendkívül hosszú bevezető. Igen. És akkor most... Itt akkor át is veszem a szót. Itt még annyit hozzáfűznék ehhez az egész történethez a weboldallal kapcsolatban, hogy tehát ez nem csak lustáknak való, hanem olyanoknak is, mint én, akik kettesek voltak fizikából, utálták a matekot, de azért valahova ugye mégis szerettem volna eljutni ebben a távcsőépítési dologban, és hát ugye kénytelen voltam valamiféle tudáshoz hozzájutni, amit így először Péter próbált a fejembe tölteni, szépen levezette nekem papíron, hogy ezt hogy kell kiszámolni, én pedig próbáltam úgy tenni, mintha nagyon okosan érteni, és De ez a weboldal, ez nagyon sokat segített nekem, mert tényleg csak be kellett írni az adatokat ide. És ugye én, amit már láttatok is itt a teraszon, ugye egy hintalovat csináltam, ezt mindjárt ide felrakom az asztalra. Ő az, úgy hívják, hogy Paci. Igen. Ugye az ötlet, az érdekessége ennek egyébként a mostani Meteorban meg is jelent erről egy cikk, hogyha még valaki esetleg nem olvasta, akkor ajánlom neki. Az érdekessége az, hogy ugye Sklenár Tamásnak van már egy ilyen hintalova, de én mégse tőle láttam először ezt az ötletet, hanem az interneten keresgélve, böngészve láttam. Ugye tulajdonképpen ez az eredeti Sunspotter nevű csoda szerkezet, ugye, amit kb. 400 euróért lehet megvásárolni, ami ugye testvérek között is legalább 100 000 forint, vagy még egy kicsit több, ugye az árfolyamtól függően. És hát ugye akkor jött az ötlet, beszélgettünk sokat, hogy hát ezt milyen jó lenne megépíteni. Nagyon tetszett, hogy esztétikusan néz ki, akár kisebb helyen is elfér, hiszen ugye hajtogatva van benne a fény útja. Azt hiszem, hogy inkább ezen mutatom meg, és nem a képen. Ugye a lényege a dolognak az, hogy itt ezen a lencsén ugye bejön a napnak a fénye. Ez az én
kis távcsőm esetén ez egy 60x900-as lencs, ami eredetileg 70x900-as volt, de le lett blendézve. Ugye itt bejön a fény, itt eljut eddig a síktükörig, ami visszaveri erre a síktükörre, ami visszaveri ide a felső síktükörre, ami pedig lefelé irányítja az okulárba. Tehát ugye egy ilyen kis háromszögbe van belehajtogatva a fény útja. Ebből kifolyólag hiába 900 mm a fókusz, ugye gyakorlatilag egy sokkal kisebb helyen elfér. Ami pedig még ugye egy külön nagyon érdekes és fontos szempont volt, ugye, hogy kisgyerekeknek, bemutatókhoz is ideális, ugye igazából nem feltétlenül csak gyerekeknek, szerintem mind tudjuk, akik már tartottunk bemutatókat, hogy bárki képes megpróbálni belenézni direkt a műszerbe, fólia meg egyéb nélkül. És ez azért jó, mert teljesen biztonságos, tehát gyakorlatilag ebben nem lehet úgy belenézni, hogy bárki bármilyen károsodást szenvedjen, akkor sem, hogyha kiszedjük belőle az okulárt vagy bármit. Úgyhogy tulajdonképpen ez volt az alapkoncepció. Hogy hogyan készült? Hát ugye először nagyon sok rajzot készítettem, és ugye próbáltam felfrissíteni a matek tudásomat, ami ugye főleg a geometriai részében merült ki. Először sematikus ábrákat próbáltam rajzolni, körülbelül kiszámolni, hogy mekkorának kell lenni ennek a háromszögnek, hogy jó-e, ha egyenlő oldalú, vagy ha csak egyenes szárú háromszöget csinálok. Ugye közben pedig elkezdtem beszerezni hozzá a kellékeket, ami ugye az első az a lencse volt. Ugye innentől kezdve adott volt a lencsének a fókusza, ami 900 mm, és ehhez képest kezdtem el jobban megtervezni pontosabban az egészet. Ugye három darab sík tükröt, azt Pétertől kaptam ajándékba, aki 100 forintért vásárolt a Tarjánban, ugye itt már valakivel itt beszéltük kint, hogy tőle vette. Ugye faanyagot kellett hozzávenni, ami 15 mm-es, igen, ott van egy kis elírás, 15 mm-es rétegelt lemez, ez gyakorlatilag bármelyik ilyen fa áruboltban meg lehet vásárolni. És ugye nagyjából kiszámoltam, hogy egy olyan 12-15 mm-es okulár fog kelleni bele. Ezután, amikor úgy megvoltak nagyjából az eszközök, már mint a lencse, síktükör, meg úgy nagyjából kiszámoltam, hogy milyen okulár fog kelleni, ugye az előbb mutatott weboldal segítségével ugye tudtam, hogy körülbelül mekkora napképet szeretnék kapni, és ugye ehhez képest egy picit így próbáltam visszafelé számolni, hogy akkor milyen távol legyen az okulár, milyen távol legyen a kivetített kép az okulártól, stb. Ezután élethű nagyságba kezdtem el lerajzolni, ugye kipróbálgattam igazság szerint, hogy ha nem tudom, hogyha 35 centis a háromszög oldala, akkor hogy fog kinézni, ha 45 centis, akkor hogy fog kinézni. Végül a 40 centis oldalú háromszögnél ragadtam le, ugye ez tűnt a legideálisabb méretnek. Meg is volt hozzá minden, azonban itt elakadtam, ugyanis nő lévén nem igazán vannak ehhez megfelelő szerszámaim sajnos. Viszont utána jött Levin, Baraté Levente, szerintem néhányan így ismeritek őt, aki elkezdte bedobni az ötleteit, és elvállalta, hogy megcsinálja marógéppel ezt az egész szerkezetet. Ugye ez azért néz ki ennyire jól, mert ugye ez profi műszerrel szépen kivágta, ugye tervezéssel, meg satöbbivel. És ugye ami még ugye külön jó dolog ebbe a kis szerkezetbe, hogy úgy lett megcsinálva, hogy az okulár az cserélhető benne. Tehát itt ezzel a kis csavarral ki lehet csavarni, és ki lehet cserélni, ami azért szuper, mert ugye fókuszt is lehet rajta állítani megfelelően, illetve ki lehet kisebb-nagyobb méretű okulárra cserélni. Most jelenleg egy 12 mm-es okulárral használom egyébként, ez vált be a legjobban, ez tűnik a legjobbnak. A 10 mm-es okulárral is még nagyon szép képe van, de ott már egy kicsit azért így lelóg a napkorong, mert ott már elég nagy a napkorong, a 12 mm-nél hosszabb fókuszú okulárnál pedig meg már elég kicsi a napkorong, de természetesen ott is nagyon szép a képe. Ugye itt a tükröknél láthatjátok, hogy a tükrök itt úgy vannak beletéve, hogy a tükör, amire rá van ragasztva kis falemez, az még külön mozgatható benne, úgyhogy ezzel még külön justírozható is a szerkezet, hogyha szükség lenne rá. Úgyhogy szerintem ez egy tényleg egy esztétikailag csillagos ötös
dolgot sikerült belőle kihozni. Na most ugye a költségek, az gyakorlatilag, hogyha kiszámoljuk, hogyha valaki tényleg otthon csinálja, mondjuk azért itt többségében férfiak vagytok, szerintem van hozzá szerszám otthon. Nem? Mármint fűrészre gondoltam. Tulajdonképpen gyakorlatilag 10 000 forintból kihozható az egész, hogyha tényleg bazárból innen-onnan beszerezzük hozzá a dolgokat. Igazából, hogyha nem sikerül lencsét találni, még azt is 6-7 000 forintért újonnan meg lehet vásárolni. Tehát azt mondhatnám, hogy az a legdrágább része az egésznek, hogyha azt újonnan megveszi valaki. És ugye hát az eredeti árához viszonyítva, ami ugye 400 euró körül van, ez egy igen csekély összegnek mondható. Azt mondanám, hogy még az enyém is nagyon csekély összegből jött ki ahhoz képest, még ezzel együtt is, hogy ilyen szép lett a kinézete. Úgyhogy hát meg is néztétek már kint, majd még előadások után is nyugodtan lehet nézegetni, illetve akit jobban érdekelnek a részletek, annak nagyon szívesen küldök róla még akár e-mailbe is bármilyen információt. Még ami ilyen kis plusz, ilyen esztétikai dolog rajta, az itt az elején, ezt még megmutatom gyorsan. Egyrészt ugye van ez a kis bütyök rajta, ami gyakorlatilag a kereső, mert ugye, hogyha merőleges a napra, akkor ugye nem vet árnyékot, így könnyen meg lehet találni a napkorongot vele. Illetve itt, onnan talán hátulról nem annyira látszik, itt a lencse mellett van két luk, ami viszont, hogyha jó helyen helyre vetít a nap, akkor pont ide a fára vetít két kis pöttyöt, ami ugye szintén abban segít, hogy megtaláljuk vele a napképét. Úgyhogy ezt igazából szeretném majd mindig bemutatókra is hordani magammal, úgyhogy sokat fogjátok pacit látni még köreinkben. Úgyhogy én köszönöm szépen, átadnám a szót Péternek, aki szintén készült egy otthon készült igazi barkács távcsővel. Köszönöm. Azt majd mindjárt. Jó. Na hát, ami most következik, az egy másik fajta szintén kivetítésen alapuló műszer. A fotón van? Tessék? Ami a fotón van? A fotón még csak a háttér van, majd lesz róla fotó. Meg élőben is itt van, csak hát még nem mertem elővenni. Szóval a lényeg ugye itt is az volt, hogy egy biztonságos napmegfigyelésre alkalmas eszközünk legyen. Tényleg bolond biztos, hogy még véletlenül se lehessen közvetlenül a napba nézni. Ahogy a hintalónál is ugye egyszerre többen tudják nézni a kivetített napképet, egyszerűen elkészíthető és olcsó legyen. Ezt a Sun Gun-t ezt sok helyen lehet látni az interneten, ugye ez az eredeti verzió, amit már nem emlékszem, hogy kicsoda talált ki. Az alapelv az ugyanez, van egy objektív lencse, valahol van benne egy okulár, és akkor az így kivetíti erre a furcsa anyagra a nagyméretű képet. Ugye ezt sokan elkészítették sokféle módszerrel, sokféle anyagból, ez például egy következő fajta kivitelezés. És hát ami látszik ebből a két képből, az az, hogy ami nekem nem nagyon tetszett, hogy ugye abba az irányba kell belenézni, amerre amúgy is a nap van. Tehát ez egy kicsit kényelmetlenné teszi a dolgot. Ja, van ennek a Sun Gun-szerűségnek egy olyan verziója, aminél ez az egész cső, ez maga a rektatengely. Alul van egy tükör, ami bevetíti a képet, és akkor fölül lehet nézni a képet. Maga az egész távcső forog, mintha az óragép forgatna. Ez egy kicsit bonyolultabb szerkezet, de ilyet nem is találtam képben. Viszont ugye van egy egyszerűbb megoldása is, hogyha oldalra vetíti ki az ember a napnak a képét. Ez egy ilyen fajta Sun Gun. Amikor én elkezdtem ezzel foglalkozni, akkor angol csillagászati egyesületnek a valamelyik eldugott honlapján találtam egy leírást, ahol az úriember ilyen fönnmaradt Huygens okulárból, valamilyen lencséből, amit nem írt le, meg egy használaton kívüli zenit tükörből készített egy ilyen napkivetítő alkalmatosságot, ami végül is így néz ki. Ugye lencse, tükör, okulár,
kivetítés, de itt keletkezik a... Hello. Itt keletkezik a napkép. Igen. Na most ezek után, meg a hintaló után kicsit félve mutatom be a... Tehát nem röhögni. Tehát ez lett az eredmény. Ugye a képhez hasonlóan egy cserépben foglal helyet a kivetítő vászon. Ugye ez egy kutyaközönséges binokli objektív, ami bontott, egy 60 per valahányas, 200 valamennyi a fókusza. Itt belül leledzik egy ide ragasztott prizma, ami szintén binokulárból van bontva. Fölötte egy 10 mm-es okulár, egy bárium eredeti, aminek ugye, mint tudjuk, műanyag a belseje. Ez meg is látszik rajta egyébként, mert ezt ajándékba kaptam, és látszik rajta, hogy már napkivetítést megjárta. Ezt fém házassá tettem egy megfelelő alátét bele pillanat ragasztásával, és hát a kép az itt keletkezik ugye ezen a papíroson. Ez még eléggé kísérleti fázisban levő eszköz, főleg azért, mert nem lehet még a nagyítást állítani rajta, és viszonylag kicsi a napkorong. Én szerettem volna egy ilyen jó 8 centis, de egyelőre igen kisebb, úgyhogy mert az okulárt azt cserélni kell benne. Nem adom körbe, mert kicsit instabil a szerkezet, de hát majd ki lehet próbálni a teraszon. Ugye az a probléma még, hogy ez egy közönséges fehér papírlap, és ha hátulról megvilágítja a napkép, akkor igazából a papírnak a szerkezete is látszik rajta, tehát valamilyen anyagot kell majd ide szerezni, ami teljesen homogén, és tényleg csak a nap képe látszik rajta. Én is csináltam egy ilyen költségvetést. Ugye, másfélszer másféles táblába lehet venni a fa anyagot, úgyhogy ebből a mennyiségből körülbelül még 5 darab ilyen kijönne, tehát nem túl drága. Ugye az objektív az egy bontott binokli, amit Tarjánban ilyen 200 forintért lehetett a bazárba venni. Az okulár se lehet túl sok, de szintén ajándékba kapott. A cserép 200 forint körül volt. Aztán meg kellett venni ezeket a dolgokat, amiket ugye zárójelbe ideírtam, hogyha esetleg valakinek már van otthon fűrésze, fúrója, ragasztója, szorítója, akkor ezek nem kellenek. Tehát ilyen maximum 5000 forintból ki lehet hozni. Ugye az effektív munka az kb. Két nap, nekem 2,5 hónap volt, mire végre nekiálltam és elkezdtem csinálni. Gyorsan ment. Tessék? Tehát tulajdonképp gyors, csak hát mire, na mindegy. És hát ugye ezt ki lehet, meg lehet csinálni szépen, olyan szépen, mint a hintaló. Hát én egy 2-es alát adtam erre, így esztétikailag magamnak is jó indulattal. De... Tehát működni működik. És hát ha valakinek kedve van csinálni akár hintalovat, akár ilyen furcsa, hát nem tudom, napcserépnek is szóval. Ennek nem tudom, hogy mi az igazi neve. Van egy ilyen weboldal, amit érdemes fölkeresni. Itt mindenféle eszméletlen mennyiségű különböző lencse, tükör, prizma, mindenféle van, és ilyen pár dolláros áron össze lehet válogatni a megfelelő dolgokat. Úgyhogy szerintem ez volt a vége. Bárkinek kérdése? Menekülnétek már, mi? Ja. Jó, akkor szünet. Akkor egy kb. Fél órás szünet, és akkor utána folytatjuk.